Köszöntöm nézőinket, Önök Kaposmenti magazinunkat látják, Jela Jászmin Grace vagyok. Nézzük, mit kínálunk a következő percekben. Az 52 éves Dombóváron díjazták a városért tett munkát. 30 éves barátság, jubilált a testvérvárosi kapcsolat. Dombóváron leleplezték a múzeumban helyet kapott szobrot. Húsvéti kosárkákat készítenek ünnepi készülődésben a foltvarrók. Barátságos mérkőzések kereteiben rúgták a labdát Dombóváron. Április 1-e egy fontos dátum Dombóvár életében, hiszen 1970-ben ezen a napon nyilvánították várossá a települést. Az évek alatt hagyománnyá vált, hogy ünnepi gála keretein belül ismerik el azok munkáját, akik a tevékenységükkel öregbítették a város hírnevét. A rangos eseményen jelen volt Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője is, aki a település polgármesterével, Pintér Szilárddal, valamint dr. Benkő Tibor honvédelmi miniszterrel és Gyulai Miklóssal, a Magyar Atlétika Szövetség elnökével adták át a díjakat az erre érdemeseknek. A dombovári születésű zenész Fenyvesi Béla, a város díszpolgára és öccse Fenyvesi Gábor közös produkciójával vette kezdetét Dombováron, azaz ünnepi gála, amelyen azok munkáját ismerte el az önkormányzat, akik kiemelkedő teljesítményt mutattak az elmúlt időben, és ezzel jó hírét vitték az 52 éves fennállását ünneplő városnak. A rangos eseményen jelen volt Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője is, aki kiemelte, hogy az évek alatt Nagyközségből egy élhető, fejlődő város lett a település. Akkor, amikor várossá nyilvánították, akkor még az itt élők igazából nem gondolták ezt, hogy azt, hogy ez a Nagyközség valóban város vagy várossá tud válni, viszont az elmúlt 52 év bizonyította azt, hogy az itt élők mindent megtettek annak érdekében, hogy ez a település olyan fejlődést fusson be, hogy minden olyan kritérium, ami a városi léthez, formához kell, azt tudja teljesíteni. Most azt mondhatjuk, hogy Dombovár egy olyan kisváros, ahol egyre jobb élni, egyre több fejlesztés van, és nagyon reméljük azt, hogy ez a fejlődés a következő időszakban is folytatódni fog. A gálára örömmel fogadta el a meghívást Benkő Tibor, honvédelmi miniszter is, aki ünnepi beszédében kitért rá, hogy akkor tud fejlődni egy város, ha vannak olyan emberek, akik tesznek érte. Amikor beléptem a terembe, és úgy ránéztem a közönségre, akkor azt mondtam, hogy ez egy igazi patrióta város. Éreztem rögtön azt az érzést, azt a hangulatot, hogy az emberek szeretik ezt a várost, és talán, hogy a jelmondatban is feltűnt, hogy meglátni, megszeretni, és itt maradni. Tehát én azt mondom, hogy szépből gratulálok egyrészt ehhez a rendezvényhez, másrészt háláson köszönöm azon embereknek az eddigi munkáját, amelyel megteremtették ennek a városnak azt a világát, amit hallottam, hogy milyen fejlődésen megy keresztül a város, milyen sok minden született, és hát hallva azt, hogy milyen művészek, milyen sportolók, fiatalok és középkorosztályok együtt elismerésben részesültek, ez mind-mind azt mutatja, hogy ennek a városnak nem csak múltja, jelene, de jövője is van, és ehhez szépből gratulálok. A díjak átadásában Gyulai Miklós, a Magyar Atlétika Szövetség elnöke is segédkezett, aki gratulált Tar Imre és Fazekas Gáspár díszpolgári címéhez is. A két edző neve egyértelműen Dombováron az atlétikával, sportszeretetük, szakmai alázatuk, munkájuk mindenki előtt példaértékű, hangzott el a laudációban. Büszkék vagyunk arra, hogy a mai nap ilyen rangos társaságba vehettük át ezeket a kitüntetéseket, és amióta Dombováron ezt a díszpolgári címet adják, a Buzánszky Jenő bácsi, a Rózsa Norbert és a Bodai tanár úr után, aki főleg a néptánc miatt kapta testnevelőt, szintén mi vagyunk a következők, akik a sport miatt megkaptuk, úgyhogy ezért külön is örülünk. Azt szeretnénk elérni, hogyha utódunk lenne, és aki fiatalabbaknak átadni. Hát képzelje, 40 testnevelő tanár végzett a kezem alatt az iskolámba. Többen vannak Dombováron, és hát senki nem.
Ezután Dombóvár város elismerő díszjelvénye kitüntetést vehette át dr. Antalfi Zsolt, a daganatos betegek gyógyítása érdekében végzett példaértékű és áldozatkész orvosi munkájának, dr. Kerekes László, a Szent Lukács kórház főigazgatója, óriási elhivatottsággal és erős hittel végzett vezetői munkájának méltó elismeréseként. Dr. Kalocsa Jolán közjegyző, kimagasló szakmai munkája mellett embersége, mecénás szerepe miatt érdemelte ki az elismerést. Riegel Erikát pedig elhivatottsága, szakmai tapasztalata, példaértékű hozzáállása, a fogyatékossággal élő embertársainak segítése felé tette méltóvá a díjra. Illés Károly, építőipari vállalkozott, környezetkímélő termékek szabadalmaztatása, társadalmi szerepvállalása, városszintű, folyamatos támogatása miatt ismerték el. Az ünnepi gálán 5 szorgalmas fiatal is elismerésben részesült. Kovács Adriána, Horváth Eszter és Zemán Zóra Zoé sportteljesítménye miatt vált eredményessé a Buzenszky Jenő díjra. Dombóvár kulturális életében értéket teremtő és jelentős eredményeket felmutató Rákosfalvi Milán Istvánt Ambrus Sándor díjban részesítették, Lakatos Lukács dr. Péter Gyula díjat vehetett át a tanulmányokban kimagasló eredményei miatt. Dombóvár elismert közössége díjat az idén 50 éves kaposkórus és a Dombóvári Kertbarát Egyesület, az Ivanics Antal díjat pedig Kövés Gyula cégtulajdonos vehette át a színpadon. A civil elismeréseket is a gála keretében adták át, melyekre idén dr. Kutasné dr. Bauer Margitot és Pápai Lászlót találták érdemesnek. Dombóvár városá avatásának 52. évfordulóján nyit lehetőség arra, hogy az ünnep alkalmából a testvértelepülések vezetői, küldöttei találkozzanak a 2019-ben megválasztott városvezetéssel. Kernen Imremsztál, Vír és Gyergyó Szent Miklós is elfogadta a meghívást, akiket örömmel fogadott Dombóvár, mondta el Pintér Szilárd, polgármester. Városnapján átadott elismerő címek, kitüntetések nem korhoz kötöttek, hangoztatta a polgármester. Dombóvár városa avatásának 52. évfordulóját egy koncert koronázta meg a művelődési ház előtti téren. Mindenki számára jó szórakozást szerettünk volna szervezni, ezért esett a választás a Neoton együttesre, egy kortalan együttes, ma is hallhatjuk minden nap a számaikat, a legkisebbtől a legnagyobbig mindenki el tud énekelni vagy fütyülni egy számot a Neotontól. A szürke idő ellenére közel 2000-re látogattak ki ma helyszínre. Kötetlen beszélgetéssel és tortával emlékeztek meg a 30 éves testvérvárosi kapcsolatról a Dombóvár Kernen baráti kör és a németországi Kernenből érkezett delegáció tagjai. A találkozó jó alkalmat adott az elmúlt 3 évtized emlékeinek felidézésére is. Több évforduló is apropóját adta az ünneplésnek a Németházban, Dombóváron. A németországi Kernen település és Dombóvár közötti testvérvárosi kapcsolat idén 30 éves. Dombóváron most tartják a Városhete rendezvénysorozatot. 52 évvel ezelőtt kapta meg ugyanis a városi címet a település. Ebből az alkalomból látogatott el Dombóvára a német delegáció. 52 éves Dombóvár városa, tehát születésnap van. Erre az alkalomra az önkormányzat meghívta a delegációt Kernen Imremsztából. Sajnos a polgármester és a testvérváros kapcsolatokért felelős kapcsolatreferens koronásak lettek, és így nem tudtak eljönni. 30 éve van az idén Kernenben a testvérváros kapcsolatnak. Aztán 25 évesek már bőven vagyunk, mert mi tavaly voltunk 25 évesek, illetve most az idén már 26, és a Kernenben is tavaly ünnepelték ők egy évvel előbb, most már 27 évesek. Aztán van én nekem, 1963-ban jártam először Németországba, és van én nekem ott egy barátnőm, annak 59 éve. Aztán 50 éve ismerjük a volt testvérváros kapcsolatok elnökét, Gerd Manusz urat. Ő a Best Henrik gerényesi lakos által keveredett ide közénk, és ő most a tiszteletbeli elnöke a Kinti Egyesületnek. Tehát nagyon sok oka volt ennek az ünnepségnek, és úgy gondoltam, hogy hát ha itt vannak, akkor ünnepeljünk együtt. Az elmúlt 3 évtized rengeteg élményt, örömteli pillanatot őriz.
Rengeteg ilyen pillanat van, tényleg Magyarországon sokszor voltunk, Németországban nálunk nagyon sokszor voltam. Én nekem vannak, előhozom, 2007-ben volt a 10 éves, lehet, hogy nem, 15 éves találkozónk a várossal, 200 vendégünk volt innen Dombóváról busszal, azt mind el kellett szállásolnunk, nagy ünnepséget csináltunk, az megmarad örök emlékezetben. Érdemes az ifjúságot bemutatni, és ez nekünk egy olyan apropó, hogy most az Ádámot bemutattuk, a Kintner Ádámot, a nagyszülők alapítók, a nagynéni, nagybácsi alapítók. Az első közös találkozás náluk az Ibolya völgybe volt, mikor itt köttetett a testvérváros kapcsolat, ezelőtt 31 évvel. Úgyhogy mindenképpen nagyon jó dolog ez, hogy őket így be tudtuk mutatni, és tudjuk azt mutatni, hogy vannak azért fiatalok is a csapatban. A találkozást kötetlen beszélgetéssel és tortával ünnepelték meg. A Dombóvár Kernen baráti kör is jubileumi korban van. Tavaly ünnepelték az egyesület fennállásának 25. évfordulóját. Dombóvár fennállásának 52. évfordulója alkalmából a helytörténeti gyűjtemény előterében kapott helyet Dombópál szobra. Az ötlet a Dombóvári Városszépítő Egyesületnek köszönhető. A szobor ünnepélyes átadó alkalmával hallhattunk a dombai család múltjáról, és a kor hangulatát idéző zene sem maradt el. Lassan 700 éve annak, hogy a mai Dombóvár elődje a dombai család kezére került, akik több mint két évszázadon keresztül birtokolták a területet. Az ifjabb Dombópál szobra kapott helyet a helytörténeti gyűjtemény előterében. Az ünnepélyes átadón Kerényi Zsolt alpolgármester egy idézettel mutatott rá a múltunk fontosságára, mely így szól: hagyj jeleket magad után az úton. Talán nem túlzás azt mondani, hogy legnagyobb történelmi alakja Dombóvárnak, Dombópál, és ráadásul középkori, és hát itt hallottuk a történészek előadásából, hogy nem akárki volt, tehát minden túlzás nélkül lehet mondani, hogy az ország vezetésében benne volt a maga korában. Ugye 15.-16. századról beszélünk, tehát a királyi udvar közvetlen közelében nagyon komoly pozíciókat töltött be. Egyébként valószínű, hogy jogász ember volt, legalábbis nagy jogi tudása volt. A városnak az ünnep április elsőjén van, és igyekszünk ezt minél inkább színesíteni, és mindent erre az időpontra koncentrálni, és így ennek a rendezvénysorozatnak a része a szobor átadás. Nagyon körültekintőek voltak, akik alkották és kitalálták, hogy hova kerüljön, és hát egy múzeumban nyilván méltó helye volt, és itt látszik mögöttem ez a szoborfülke, ahol nem tudjuk, hogy mi volt eredetileg, de most ismét belakta ez a szobor, ezt a szoborfülkét, és azt hiszem, hogy méltó helyre került, és reméljük, hogy minél többen fognak gyönyörködni benne. A települések azáltal, hogy megismerik a saját múltjukat, feltárják és megőrzik kulturális örökségüket, értékeiket, ezáltal válhatnak valódi közösséggé. A dombováriak az elmúlt több mint fél évszázad alatt már számtalanszor bebizonyították, hogy valóban azzá váltak. A feltárásokat már közel egy évtizede kezdtük el a Gólyavár néven emlegetett lelőhelyen. Ez a dombai családnak az egyik birtokközpontja volt. Négy falcsónk volt ismert, ami a felszínen látszott, és az elmúlt évek feltárásai során sikerült a várnak az alaprajzát, a főbb építési periódusait megtalálnunk, illetve számos részletet sikerült felfednünk a vár életére vonatkozóan. A Magyar Érdemrend lovak keresztjével kitüntetett keramikustól, Varga Gábortól megtudtuk, hogy az első feladat volt eldönteni, hogy a szobor kit is ábrázoljon. Apának vagy fiának állítsanak emléket a dombóvári helytörténeti gyűjtemény előterében. Volt dilemma, és végül is arra jutottunk, hogy tehát a fia kerül ide, úgymond, aki nagyobb karriert futott be, és hát én nem vagyok dombóvári, de utána néztem a dolgoknak, és tulajdonképpen őt ismerik itt jobban. És tulajdonképpen azt is hozzá kell tenni, hogy
úgy is lehet mondani, az országos népszerűsége vagy ismertsége azért neki nagyobb. Én nagyon ragaszkodtam ahhoz, hogy korhű legyen. Tehát, hogyha már egy helytörténeti gyűjtemény, reméljük hamarosan múzeum lesz a titulusa, akkor ez tényleg hitelesen ábrázolja a kornak megfelelő főúri öltözetét. Na most ehhez azért nagyon sokat utána kellett nézni. Hál' Istennek találtunk is ilyen 15.-16. századi főúri öltözeteket, és az egy nagyon-nagyon fix támpont volt. Fej, az pedig hát az egy, ugye rengeteg olyan történelmi nagy alakjaink vannak, aminek nincs konkrét ábrázolása. Egy olyan pizimiskát próbáltam neki adni, hogy legyen kis tekintélye, legyen valami méltósága, és egy pozitív kisugárzása legyen az egésznek. Az örömteli eseményen Takács Istvánné helytörténész rögtönzött történelemóra keretében beszélt Mátyás király lovászmesterének fiáról, aki jogtudósként fontos szerepet töltött be Verbőci István oldalán a hármas könyv megalkotásában. Erki Nagy Tibor tipográfus gondolatai után tekinthették meg az érdeklődők a második Dombó Pálnak emléket állító szobrot. A megvalósulás az ötlet a Dombóvári Városszépítő Egyesületnek köszönhető, a kor hangulatát pedig Balassi Bálint dalaival a híres Pannónia régi zenei együttes idézte fel. Szégyenök eltágulának, dobjok pakadva elbúsulának, sok főnémeket bős iratán, magyar vitézök, nagy hálát adának. A húsvétra készülődnek a kapospulai foltvarrók. A több mint 15 éve működő csoport ügyeskezű asszonyai mellett egyre több a fiatal tanuló, akik szeretnék megtanulni a foltvarrás csínyát-bínyát. A legutóbbi foglalkozáson tojás és kalácstartó kosarakat készítettek. Vasalnak, szabnak, tűznek, varnak, míg végül megszületik az alkotás. Leginkább használati tárgyakat készítenek a kapospulai bögdösödő foltvarrókör ügyeskező asszonyai. A csoport alapítója Markovics Edit, aki több mint másfél évtizede indította útjára a kézműves szakkört. Az én életemben körülbelül 30 évvel ezelőtt jött be a foltvarrás, akkor én a tévében láttam egy hasonlót, és én saját magam kezdtem el ezzel foglalkozni. Igazából most nemrég olvastam egy cikket arról, hogy a két világháború között jött inkább vissza Magyarországra Amerikából, akkor még kézzel készítették, és ugye akkor a világválság miatt nagyon kevés anyag volt, minél többet próbáltak felhasználni, otthon az anyukák a gyerekekkel együtt csinálták, és akkor ugye még kézivarás, aztán akkor megjelent a varrógép, először mechanikus varrógép, ilyen lábbal hajtós, hát még én is vartam azokkal. A mai korszerű varrógépek azonban jelentősen meggyorsítják a varrás folyamatát. A legutóbbi foglalkozáson a csoport már a húsvétra készült. Az asszonyok mellett egyre több a szorgalmas fiatal, akik szeretnék elsajátítani a foltvarrás csínyát-bínyát. Mindig igyekszünk egy ünnepkör köré a gyerekeket, a fiatalokat is meghívni. Ez most éppen egy ilyen délután, amikor egy ilyen húsvéti készülődés van, próbáljuk már a falut is egy kicsit, látszik már, hogy csinosítani itt a húsvétra. És hát örülünk annak, hogy ilyen 8-10-15 kisgyerek, hát nem kisgyerek, mert már nagyobbak eljönnek hozzánk, és itt együtt tudunk tevékenykedni. Fontos az, hogy átadjuk az általunk megtanult technikákat, és egy kicsit őket is ügyesítsük. Mi elsősorban használati tárgyakat készítünk, táskát, most a gyerekekkel például kis húsvéti kosárkákat, az egyik darab az majd ilyen tojástartó kosárka lesz, a másik pedig kalács vagy kenyér kosár az asztal. Arra természetesen mindegyik ilyen húsvéti tavaszias mintából, illetve amit a gyerekek válogatnak maguknak anyagokat, és hát nagyon ügyesek már, a fiúk már talán negyedszer vannak itt, nem is emlékszem, és tényleg egyre ügyesebbek lesznek. Őnekik nem, az iskolában az a baj, hogy ott nincs annyi varrógép, hogy fel tudnám ajánlani a gyerekeknek, de itt mi is elhozzuk a sajátunkat, meg van a csoportnak, úgyhogy itt most szépen a varrógéppel egyre ügyesebben. A foltvarrókör tagjai jótékonysági akciókban is szívesen részt vesznek.
Most éppen egy nagy projektben vagyunk benne a Bögdösöldő Foltvarró körrel, amiben mindenki részt vesz. Van egy országos kihívás, egy nagy takaró kihívásnak mondják, ami igazából a Covid-árváknak készít takarókat, készítünk takarókat mi is. Ebben a csoportból mindenki részt vesz, ezt közösen csináljuk. Havonta egy vagy két takarót tudunk elkészíteni, és év végén fogjuk felajánlani, és akkor ez a szervezet fogja majd szétosztani a Covid-árváknak a takarót. Mindig van jótékonysági tevékenységünk, ez is ehhez tartozik, és hát örömmel segítünk, bár ne kellene, de úgy gondolom, hogy ez a Covid-árváknak talán egy kis öröm sugarat vissza mindennapjaikba. A takarók mellett rengeteg táska, tarisznya, párna készült már el. Az ötletek és a minták tárháza szinte végtelen. A dombóvári székelykör a 6. székely magyar futballtornát a Magyar Máltai Szeretetszolgálat Eszterházi Miklós Technikum Buzánszky Jenő sportkomplexumában rendezték meg 5 csapat részvételével. A visszajáró futballcsapatok nagy örömmel léptek idén is pályára, ahol mindent megtettek a versenyszellem jegyében a győzelemért. A versenyszellem és a jó hangulat sem hiányzott a 6. alkalommal megrendezett székely magyar futballtornáról Dombóváron. A 2014-ben életre hívott rendezvényt, amikor csak lehet, megszervezik, mesélte a helyi székelykör elnöke. Hát ez már hagyomány. A 6. alkalommal rendezzük meg ezt a Székely Magyar Foci Kupát. Mi onnan indult, hogy 2014-ben, amikor kopjafát avattunk itt Dombóváron, meghívtuk a madéfalvi barátainkat, és akkor kipattant az ötlet, hogy mi lenne, ha. Azóta ezt tartjuk, ezt a jó szokást. Minden évben, amikor ugye, kivéve amikor Covid nem engedte, megtartottuk ezt a focikupát. Általában a bátaszékék mindig itt vannak, madéfalviak, dombováriak, somberek is elég gyakran jön. Volt olyan nagymányok is itt volt, ez kicsit változik, de egyébként egy tök jó hangulatú buli foci. Azóta, mióta ugye ez a focikupa elindult, azóta nagyon sok dombovári fiatal elment Madéfalvára. Madéfalváról gyakran jönnek ide, tehát egy jó baráti kapcsolat alakult ki, aminek nagyon-nagyon örülünk. Aki aktív futballista, azért nem jön, mert nehogy lesérüljön. Az idősebbeket meg nehezebb mozgatni, de mindig összeáll a csapat, mindig összeáll a létszám, és mi meg székelykör biztosítjuk a büfét, meg az ellátást. Az ömében a régi csapat van meg, tehát a régi barátok találkoznak ilyenkor mindig, és az a jó, hogy minden évben van Madéfalván hagyma fesztivál, amikor a miénk mennek oda, és akkor a vele járó jó kis bulizás is beletartozik. Egyébként a feleségek, barátnők is jó viszonyban, jó kapcsolatban vannak, úgyhogy ma este is buli lesz, mert ez kimaradhatatlan. Somberek csapata is rendszeres résztvevője a dombovári székely magyar futballtornának. A 3. vagy 4. alkalommal vesz részt ezen a tornán. Azt hozzá kell tenni, hogy a mi csapatunk az egy hobbi csapat, ugyanis a somereki felnőtt futballcsapatnak ugye bajnoki mérkőzéseket kell játszani hétvégente, és ezért nem tudnak ők eljönni, de viszont a mi hobbi csapatunk reprezentálja a községet. Ez a reprezentálás ez úgy működik, hogy nem csak részt veszünk, hanem vannak győztes meccseink is, tehát nem vallunk mi szégyent, hanem nagyon-nagyon szép eredményeket érünk el, egy-két győzelmet, ami számunkra plusz ad, de azt hozzá kell tenni, hogy vannak azért erősebb csapatok is, mint mi. Nagyon jól éreztük magunkat, mivel Madéfalva Somorek községnek a partnertelepülése, ezért mi többször járunk Madéfalvára is, és ugye ilyen alkalmakkor nagyon jó viszont látni őket, de emellett több baráti kapcsolatot is alakítottunk ki, egyrészt a bátaszékiekkel, illetve a dombováriakkal is, úgyhogy szerintem nem csak az én részemről, hanem a csapat részéről is nagyon nagy öröm, hogy ismét ide vissza tudtunk jönni, és nem csak részt veszünk a futball eseményen, hanem ugye barátokkal is beszélgetünk, társalgunk, együtt vagyunk, együtt focizunk. Azt hozzá kell tenni, hogy a véleményem szerint a barátság szellemében zajlik le ez a futballtorna, és ugye az egészséges versenyszellem mellett jó így a barátokkal is játszani közösen. Mindent a rendelkezésünkre állítanak a szervezők, tehát itt az ingyen büfére gondolok, meg a rendezvényekre is,
tehát mind napközi rendezvényekre, mind az esti rendezvényekre, úgyhogy én szerintem nagyon-nagyon jól megvan szervezve a Székely torna. A barátságos mérkőzések eredményeként a madéfalviak ismét megnyerték a tornát 3 győzelemmel. Második helyen zárt Dombóvár 2-es csapata, míg a bronzérmet a somberekiek érdemelték ki. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!